Üdvözöllek benneteket ezen a felvételen. Egy heti jóslás december 25-éig. Itt mindkét kártyán látható, hogy vannak kihívások, nehézségek, problémák, támadások, amiket meg kell oldani. De úgy érzed, hogy itt mögötted a kelyhek, itt a kerítést jelentik, amikor úgy gondolod, hogy nem megy tovább. Nem tudsz felállni, fáradt vagy, kimerült. És itt vannak a nehézségek, hiszen látható itt is, hogy a kezed az le van kötve, nem tudsz lépéseket tenni, nem tudsz cselekedni. Ez a helyzet, ez számodra nagyon kimerítő, és itt látható, hogy vannak fáradtságok, nehézségek, problémák. Kell az élet erő, hogy fel tudj állni. Miután felálltál, akkor átteszed magadat ezeken a problémákon, átmászol ezen a kerítésen, és elbúcsúzol a könnyek mezejétől. Javul a helyzet, de azért figyelj oda néhány dologra. Itt látható ez a férfi, ha egy hölgy vagy, utalhat a te tartásodra. Itt melletted van ez a feldíszített karácsonyfa. Így szoktam elmagyarázni ezt a kártyát. És ezek a csillogó arany érmék másokhoz tartoznak. De neked is van egy arany érméd itt előtted, csak le kellene hajolni, felvenni, a kezedbe venni, és ez jelenti a te tudásodat, a te képességeidet, a te értékeidet. És azt is látjuk a kártyán, hogy te sokkal magasabb vagy, mint mások. Értékesebb vagy, mint mások a környezetedben. Tehát ne hasonlít össze magadat másokkal, hanem légy a saját értékeidnek tudatában. Itt állj meg egy pillanatra, vedd kezedbe ezt az arany érmét. Ez jelentheti az anyagiakat, hogy rendezed az anyagi dolgokat. Ez utalhat a belső értékekre is. Figyelj oda, hogy te is értékes vagy. És ne hasonlítsd össze magadat másokkal. Nem csak az értékekre kell odafigyelni, vagy az anyagiakra, vagy a munkára, a hivatásra, hanem az érzelmekre is. Hiszen itt a kelyhek, ugyanúgy, mint itt, jelentik a víz elemét, és a víz eleménél mindig érzelmekről van szó. Mivel itt vannak a könnyek, itt van ez a korlátozás, ez kivált félelmeket, kivált bizonytalanságokat, ami itt is érezhető ennél a kártyánál. Mielőtt tovább lépsz, állj meg itt is egy pillanatra, és figyelj oda erre az arany kehelyre, ami utal a te belső forrásodra, az intuícióra, az inspirációra, jelenti az érzelmeidet, de jelentheti a társadat is, aki ugyan még megáll egy pillanatra, de közeledni fog hozzád, átnyújtja számodra ezt a kelyhet, itt is látható, és kimutatja az érzelmeit, itt lesz közeledés, és ez szerencsét hoz a párkapcsolatot illetően. Itt a csillagok jelentik ezt a szerencsét, és ez a főpap esküszik erre. Tehát lesz itt kapcsolat. Itt ennél a kártyánál, az érméknél, az anyagiakról van szó, a munkáról, a hivatásról, de a belső értékekről is. Itt a király látható, itt a királynő,
ő uralkodik az érmék felett, az anyagiak felett, az értékek felett, és te, mint királynő, uralkodsz az érzelmek felett. De itt megvan a kapcsolat, hiszen itt lesz egy közeledés, lesz egy találkozás. Minden úgy alakul, ahogy megvan írva a sors könyvében, ahogy megvan írva a csillag képekben, és itt lesz egy új kezdet. Vannak még nehézségek. Valamit el kellene engedni, bizonyos helyzetet vagy kapcsolatokat, hogy könnyebben menjenek előre a dolgok. És itt is látható, hogy kezedbe veszed az eseményeket, itt a tűz elemére utal ez a kártya, a bátorságodra, a lelkesedésedre, a párkapcsolatot illetően jelenti a szenvedélyeket, és itt ez a mágikus azt mutatja, itt van egy vonzalom kettőtök között, egy ilyen mágikus, csodálatos vonzalom. Amit a főpapnő, a csillagkép és a mágikus jelent, a hivatást, egy spirituális területet. Ez is lehet itt egy új kezdet számodra. És a főpap esküszik arra, hogy itt sikereid lesznek. És ez volt a heti jóslás. Köszönöm a figyelmet, kívánok minden jót, nagyon sok szeretettel, Dender Rám!